Ajka pénzügyőr, 17. forduló tavaszi nyitány. Sok szeretettel köszöntöm az ajkai online nézőit. A vérkülönés kezdőrugását Snor Károly legrégebbi tőlszurkolón végzi el. A klub ezzel kíván megköszönni neki, hogy 40 éve a Pesti Ajka szurkolója. Miközben a kezdőrugást egyik legrégebbi törzs szurkoló végezte el, ezt láthattuk most. Addig elmondanám azt, hogy játékvezető Barna Gergely, segítője Perák András és Illés Tamás lesz. Igen, csak pozitívan állhat neki a mérkőzésnek az ajkai csapat, Schindler Szabolcs vezetésével, de ezt önök is látni fogják az elkövetkezendő 2x45 percben. Tehát hamarosan meg is indul a tavaszi idény az NB3 nyugati csoportjába, az Ajka és a pénzügyőr számára. Egész pontosan most el is kezdte a mérkőzést a pénzügyőr csapata. Az Ajka vághat neki előnyösebb helyzetből, hiszen a nyugati csoportot maga biztosan vezeti. A pénzügyőr, a mai ellenfelünk pedig a tabellán a legutolsó helyet foglalja el. Nem túl vaskos eredményei miatt. 16 mérkőzésen 3-szor tudott nyerni, 2-szer játszott döntetlent és 11-szer kapott ki. Még az ajkaiak 16 mérkőzés alatt 14-szer tudtak győzni és 2 döntetlent is sikerült összehozni. És vereség jelenleg nincs Schindler Szabolcs mester számláján, csapata számláján persze. Nagy. Nagy beadja. Pénzügyőri védők pedig résen voltak. Köles dob. Illés. Nagy. Jól védekezik most a pénzügyőr csapata. A kezdők pedig a következők. Elnézést, hogy nem azzal kezdtem. Ajka, Horváth Kenderes, Nagy Krisztián, Horváth Köles, Csemer, Nagy Erik, Illés, Kovács, Csizmadi, a Pákai, vezetőedző pedig Schindler Szabolcs. Pénzügyőrnél pedig Cuci, Tóth, Cseh, Lucek, Füleki, Varga Sebestyén, Strunga, Vitelki, Karvalics, Nagy, Szabó, vezetőedző pedig Klaus László, Köles. Hátra játsza Csizmadiához, Csizmadia tovább Pákaihoz. Pákai be középre, vissza Csizmadiához. És középen tudtunk egy ideig területet szerezni, ám de nem jött össze. Horváth. Egy méter csúlyán ez a felebat meg. Ki szélre. Tizenhatoson belül a labda, a beadás fejes. És egy nagy védés Cucitól. Másfél perc kellett ahhoz, hogy a legveszélyesebb ajkai helyzetet ki tudják dolgozni a srácok. Szurkolóknak ez tetszik. És egyébként pedig rengetegen látogattak ki erre a mérkőzésre is. Nem annyi, mint a Debrecen elleni mérkőzésen, de így is nagyon sokan vannak ahhoz képest, hogy egy NB3-as mérkőzés van.
Pákai. Tovább. Köles. Köles nagyon szépen veszi észre a csapattársát, Csizmadiát, majd egy pénzügyőri védő pedig kiveszi. Fülek. Tovább. Nagy. Ketten is rámennek. Sok pénzügyőri mondja, hogy Illésről ment ki. Illésnél a labda, vagyis elnézést, Kenderesről ment ki. Pedig nem, a partjelző egyértelműen határozott a labda sorsáról, hogy merre fog tovább gurulni. A két csapat egyébként már találkozott egymással nem egyszer, nem kétszer. Az utóbbi három eredmény csak ajkai győzelemmel született. 2018.08-án, tehát augusztus hónap 12. napján 4-1-re vertük meg idegenbe a Pénzügyőr csapatát. Besztercei szerzett vezetést ugyan a Pénzügyőr révén, de nagy kettőt tudott lőni Horváth és Olá Laci pedig egyet-egyet. Oda csúszás, de nem tudtuk megszerezni a labdát. Aztán 2018. április 8-án is megmérettette magát a két csapat. Akkor is ajkai siker született, akkor 2-0-ra győzött a Veszprém megyei együttes. És 2017. szeptember 23-án játszott először, miközben Cuci rúgja ki. Akkor 2-1-es ajkai siker született. Nézzük. Pénzügyőri védők tudják a dolgokat, Cuci pedig kirúgja. Nagyon pontosan a csapattársához. És egy kis birkózó jelenet. Sportszerűen elnézést is kér az elkövető a sértettől. Hátul kurigáznak a Veszprém megyeiek. Illés elhagyja a labdát. De jön Horváth. Kis pókfocit játszik az ajkai játékos, majd küzd a labdáért, és meg is szereztük a labdát, és a védők játszogatnak vele. Az ajkai csapat idén már kettő tétmérkőzésen túl van, a Pénzügyőrnek ez az első idén. Ugye az ajkaiak a Magyar Kupában a Debrecennel mérkőzhettek meg, itthon és vendégbe is. És minden elismerést elérdemeltek a fiúk, hiszen nagyon jól játszottak, és az összesítésben csupán 4-3-ra kapott ki Schindler legénysége. És a legjobb 16 között búcsúzott át most a héten, egész pontosan kedden az ajka a Magyar Kupából. Egyébként a Pénzügyőr is kupázott, csak nem idén, nekik decemberbe ért véget a túra. Akkor, amikor mi megvertük az MTK-t 2-1-re, ők akkor a Puskás Akadémiától kaptak ki otthon 6-0-ra. Nem túl kellemes hatost kaptak. De egy NB1-es csapattól ez nem szégyen. Majdnem, hogy magától értetődő. Pákai nagyon jól védekezik. Nagyelik. Visszajátszunk a védőköz. Kicsit megpróbáljuk kihozni a vendégjátékosokat, és utána az ivelgetéssel sokra menni. Elveszítjük a labdát.
védők gurigáznak picit. Mint egy ívelés. És Cuci dobhatja ki. Vagy rúghatja ki most már. Ki is rúgta. És Pénzügyőri fejes követően a horvát kezébe köt ki a labda. Köles. Pénzügyőr egyébként a tavalyi szezonja se volt annyira magabiztos. 16 csapatos bajnokságban a 12. helyen kötöttek ki. Illés nagyon szépen hátra. Pénzügyőr akkor 29 ponttal zárta az idényt, az Ajkaiak 60-nal lettek másodikak, tehát ezüstérmesek NB3-ban, és a Kaposvár került akkor föl, aki 70 pontot szerzett. És egyébként külön érdekesség, hogy most a játékvezető is kicsit zsonglőrködött a labdával. De külön érdekesség, hogy a tavalyi NB3 nyugati csoportjának a gól király az Szabó Zsolt lett, a Pápai Peruc játékosa, és 20 góllal érdemelte ki azt a gólkirályi címet. Idén 30 fordulóból 16 ment eddig le, és Nagy Krisztián vezeti a góllövő listát 16 találattal, tehát úgy gondolom, hogy nem kérdés, hogy megdönti. Hogyha ő nem is, akkor pedig Olán László, aki jelenleg 14 góllal a második helyen áll a góllövő listán. Köles fejjel hátra Horváthoz. Eltelt már 10 perc a mérkőzésből, Ajkai fölény látszódik. Statisztikailag mindenféleképpen, csak nem a gólok terén, hiszen egyelőre 0-0 az állás. Szélen próbálnak megindulni a Pénzügyőriek. Eddig nem jött össze. A Pénzügyőről röviden annyi, hogy 1950-ben lett alapítva a csapat. Székhelye jelenleg Budapesten a második kerületben található, és a stadionjuk a Pasaréti úton helyezkedik el. Különösebben nagyobb sikerei nincsenek az együttesnek. Kétszer lett NB3-as bajnok. 1970-71-es idényben és az 1991-92-es idényben. Az utóbbi években pedig a legnagyobb sikerük az volt, hogy a Pest megyei bajnokságot megnyerték 2014-15-be. Köles, veszélyeztessünk, azt mondom, 10 perc után illene. Bár mondjuk egy nagyon komoly helyzet már adódott az Ajkaiak előtt. Kendres. Köleshez kerül a labda. Nagy. Szabadrugás. Nagy. Erik ma jól játszik. Csemer. Ballag. Kocog a labda felé. Partjelző pedig elküldi a labdától biztos távolságra a védőket. Vagy hát inkább most a sorfalat. Csemer, föl lehet azt varni. Reméljük Csemer mindjárt megmutatja, hogy hogyan kell. Hiszen a debrecenieket is tudta oktatni. Csemer, így. Cuci résen volt, nem baj. Nagy ívelés. Közben pedig
Egy zöldmezes játékos 16-oson belül elesett, de már fölkelt és támadhat a pénzügyőr. Nézzük. Néztük, de már nem támad. Igen, csak felerősödött most a vendégcsapat. Horvát ról pedig kigurult, vagyis Horvátot surolta a labda. Rajta volt a labda ívén, úgyhogy nem surolta, elnézést. Akkor mégse. Kirúgással folytatódik a mérkőzés. 14. percben. Én egyébként megmerem azt kockáztatni, hogy NB3-ba ez a legnézettebb meccs. Bármint, hogy néző számilag. 500 ember biztos van. Pákai fut a labdáért. Csizmadia. Kovács. Igen, csak agresszívak a vendégvédők. Eddig tudták hatástalanítani az ajkai támadásokat. Pákai. Köles. Nagyon szép indítás. Illés. Be lehet adni. Beadta. Bent tartja a labdát a vendégjátékos. Egész pontosan nagy. És egy indítás, amit nem fújt belesnek a játékvezető. És ebből majdnem tudtak gólt szerezni a vendégek. Figyelni kell. Kicsit nehezen indul a mérkőzés. Bedobás vagy szöglet. Nézzük, mit ítél a játékvezető. Bedobást. Nagy bedobás. 16-oson belül a labda. Cuci pedig megint rajta volt a labdán. Egyelőre, mint hogyha az ajkai fiúk meg se erőltették volna magukat. Egyelőre csak úgy játszanak. Talán feltérképezik a terepet, hogy mire számíthatnak a vendégektől. És egy eladott labda. De sportszerűek a vendégek, vissza is adják az eladott labdát. Nagyon szépen átvisszük, de pontatlanul játszunk. Nem baj, Nagy fut a labdáért. Nagy még megszerezheti, Nagy. Nagyon jó, erről van szó. Nagy küzdött a labdáért. Nagy tovább viszi, bepasszolja, ott a helyzet. És ott a vezető gól. Vezet az ajkai csapat. Negyed óra kellett hozzá. Döcögösen indul, de talán most áttört valami. Jöhet a többi, mondják itt az ajkai szurkolók mellettem. Illés Dávid a gólszerző. Legutóbb itt hazai pályán a Debrecen ellen volt eredményes, amikor kiegyenlítettünk a Debrecen ellen először. Tehát folytatódhat egy nulláról a mérkőzés. És a játékvezető pedig kiment a kispadhoz. Klaus Lászlót kellett fegyelemre bírnia. Barna Gergelynek.
és az edző pedig, ha jól látom, be is ment az öltözőbe. Nem, mert zárva van. Érdekes. Ajkai védőknél. Csizmadia. Pákai. Csizmadia. Köles, eléri. Nem, de pontatlan, úgy pöccinted bele a labdába. Mi van? Próbál támadni a pesti együttes, de nem igen jön össze neki. És egyébként pedig az előző gólról még annyit mondanék, hogy hatalmas. Gratuláció Nagy Krisztiánnak, aki két emberen is végighozta a labdát a szélen. Nélküle ez a gól nem jött volna létre. El lehet vállalni, kapáslövés. Védők pedig kibombázzák, amennyire tudják persze. Köles. Nagy ütközés. És a vendégek négyese cse pedig a földön maradt. Talán jelentkezni akar a jövő évi Oscar gálára. Vagy csak beleszimatol a friss Ajka így ebbe. Tetszik neki. Meg is gyógyította. Az Ajkai gyógygyep. Tiszta szerelés volt szerintem. De hát nem én vagyok a játékvezető szerint pedig nem. Szabadrúgással jön a vendég együttes. Nézzük, mennyire tudnak veszélyeztetni a második kerületiek. Nem nagyon. Annyira, hogy belerúgják a sorfalba. Nagy. Nagyon szépen átjátsza a másik oldalra. Kis érdekes, és nem kommentálnám a mellettem elhangzó szavakat. Bizonyára önök is hallották, és remélem, hogy 12 vagy 18 éven aluli. Hát inkább 12. Ő éven aluli nem figyeli most a közvetítésünket. Szöglet. Lehet veszélyeztetni, jöhet a második vágány, ahogy szokták mondani. Beadás. Védők kifejelik. Csemert pedig fellökik. És magasban a zászló, lest jelzett az oldal, vagy a partjelző. Kendres. Menjél, tiéd! Nagyon jó. Szélen szerzik meg a hazaiak labdát. Támadhatnak a vendégek az első komoly támadásukat. Az első komoly támadásukat intézhették volna el, hogy indíthatták volna meg, de helyett kontrázik az Ajkai csapat. Illés. Illés kapura törhet. Illés beadja. Nagyon szép volt. Éppen, hogy csak lemaradt róla Nagy. Jár érte a Tapsa nézőtéről.
23 perc telt el eddig mérkőzésből. 24. És Illés Dávid találatával 1-0-ra vezet az ajkai csapat. Egyébként kedden körülbelül 80-an, 100-an látogattak ki a Nagy Erdei stadionba, hogy megnézzék a Debrecen Ajka Magyar Kupa visszavágó mérkőzését. Azt mi az Ajkai Szó online-on adtuk. Ugye az első mérkőzést nem adhattuk, hiszen az M4 Sport közvetítette élőben. De most visszatért az Ajkai Szó online, úgyhogy visszatért a minőségi közvetítés is. Persze ez csak poénnak szánom. Mellettem, aki hallotta, azt mondta, hogy, hogy ez attól még igaz, úgyhogy nem az én véleményem. Na de jöjjön a második, amire minden ajkai szurkoló vágyik. Hál' Istennek a játékra egyébként alkalmas idő van. Egy évvel ezelőtt ilyenkor még mínusz 10 fokok jártak. Most pedig plusz 10. 12 fokot mutat a hőmérő. Futballozásra és szurkolásra alkalmas idő. Már itt Ajkán egy... Vagyis hát Ajkán bármilyen mérkőzésre kijönnének a nézők. Még hogyha mínusz 20 fok lenne. Ez azért gondolom így, hogyha már majdnem 1000 kilométert tudtak utazni például kedden is. A szurkolók akkor mindent kibírnak. Egyébként végig nagyon jó hangulat volt a szurkolói buszon, indulástól érkezésig. Folyamatosan zúgta, hajrá Ajka. Tippelgették a szurkolók a végeredményt. Egy-egyre mondjuk nem hallottam tippet, de amint utaztunk vissza, azt mondták, hogy ez is egy tökéletes eredmény, úgyhogy le a kalappal. Az ajkaiak előtt. Az első mérkőzés után pedig, mármint a Magyar Kupa 9. forduló első mérkőzése után, aki látta az M4 Sporton a mérkőzést, az is elismerően beszélt az Ajkáról. Nagyon jó munkát végeznek itt. Horváth Péter kifejelte. Kirúgás. Horváth hozhatja játékba a labdát, így is tett. Kenderes. Nagyot próbálták meg megindítani, Nagy pedig nagyon szépen sarokkal továbbadta. El kell lőni, Horváth Péter lövés! Cuci pedig éppen, hogy csak megfogja. Járatapsz ismét. Alakul a játék. Ismét. Szélről próbálkozhatunk. Nézzük meg, megverjük emberünket, így van. Egyelőre igen. Aztán inkább hátra játsszuk a biztosra. A védőköz. Kenderes. Eladott labda. Csizmadi adta el a labdát. Nagyon szép. Csemer nagyon gyönyörűen megtartja a labdát. Csemer hatalmasat játszott itthon még a Debrecen ellen. És ugye ilyenkor a kommentelőknek a népe felzúdul. És láttam, nem egy és nem kettő NB1-es csapatnál megfordult a neve. Látták ugye a mérkőzést, és sok NB1-es csapat posztjának a problémájára megoldás jelentene Csemer. Páran pedig még viccesen meg is jegyezték, hogy visszavágón azért nem játszott, miközben lest látunk,
Ugye a visszavágón azért nem játszott, hogy nehogy tényleg leigazolja őt a Debrecen. Persze csak viccesen jegyezték meg páran. Cuci rúgja ki a labdát. Vagyis reméljük, hogy van még elvégzi. Fejjel hátra a horváthoz. Csemer. Kenderes. Pákai. Köles. Pákai. Nagyon szépen, csak nem pontosan ívelte föl nagy számára a labdát Pákai. Horváth pedig érkezik, és nagyon szépen bent tartják. Csemer. Kissé lassú volt a labda. Szöglet következik. Nézzük, hogy tud-e veszélyeztetni a vendégcsapat. Nem. Tisztáznak az ajkaiak. Kis megakadásért elnézést. Technikai probléma, ismételten. Köles. És egy kis kakaskodás. Rögnek tolja, bazd meg, odarúg neki. De még tolít neki, bazd meg. Köles. A vendég 17-essel. Nagyjal kapott össze. Játékvezető figyelmezteti őket, hogy még egy ilyen és a lap is elő fog kerülni. Mostantól egy kicsi harciasabb játékra számíthatunk. Igaz, hogy a játékvezető figyelmeztette a játékosokat, de ez mindenképpen úgy hat a játékosra, hogy na most akkor csak azért is keményebben odalépek, vagy odarugok. Pákai. Nagy, pontatlanul, nagy. Nagy. És most már nagy is. Nagy is oda megy. Mondtam én, hogy ez lesz. És mutatja is nagy is a cipőjét, hogy le is jött róla félig meddig.
kicsit elvesztették a játékosok a fejüket. Biztos a tavaszi meleg front. Pályának ezen a szélén történnek itt a kakaskodások. Másik oldalán, a pálya másik oldalán pedig süt a nap. Mondom én, hogy az időjárás miatt lehet ez. Nyilván nem, de Csemernél a labda. Csemer vagy beadja, vagy ráküldi. Én azt se bánnám, ha rárugná. Csemer nagyon jó beadás. De egy vendégfejlés és egy kis csapatbirkózás. Köles nagyon szépen kirúgta. Nem, de még nem szabadul fel az ajkai térfél. Most szabadulhat föl. Erre meg eladjuk megint. Nagy. Kifele fejelés. Nagy még mindig itt mutatja a partjelzőnek a cipőjét. És lehet támadni. 34. perce. Az állás továbbra is 1-0 az ajkaiaknak. Nagy. Nagy ott pedig úgy látom, hogy nagyon ki akarják hozni a sodrából. Ott is egy kis birkózás. Most lett elég itt jó pár szurkolónak. Sárga. Ezt kérem szépen, ez itt a futball rombolása, amit a vendégcsapat csinál. Tehát az, hogy percenként odarugunk egy keményet. Tehát az, hogy oda-oda rugdosunk és sportszerűtlenül játszunk, ez nem pályára való mutatvány. Szabad. És ha jól látom, Nagy van a labda mögött. Egy horvát. Csak a cipőt látom, hogy narancssárga, onnan tippelek. Fejről pedig kiment, úgyhogy szöglet következik. Az ajkai szurkolók is bekeményítenek. Úgyhogy hajrá fiúk, hajrá fiúk. Csemer végzi el a szögletet. És a játékvezető kicsi érdekes a formáció, amit felvesznek a játékosok a kapunál. A kapufánál körülbelül 10. Kiejti a kapus, és nem tudjuk kihasználni. Keményen. Köles ugrott oda. Csemer. Aki Csemert feldönti, annak fizetek. Ajkai bedobás. Múlt hét kedden az egyik debreceni játékos próbálta meg Csemert ide-oda ráncigálni, de szerint debreceni játékos esett össze. Veszélytelen a labda a kapura jelenleg. Horváth Péter. Azaz, ki kell húzni a széleket. Jó. Gyönyörű passzolás, 16-oson belül, 2-0, ott van! De les. Úgyhogy marad az 1-0. Én is kinéztem a partjelzőre. Nem baj. Marad az 1-0.
lélektanilag ez is sokat dobhat rajtunk. Gyönyörű hátra, Köles. Horvát. Horvát nagyon szépen megvert ellenfelét. Majdnem egy luft. Pákait is feldöntik. Nagy fele. És a vendégekről ki is pattan, bedobás következhet. Horváth hátra dobja. Kenderes beadja. Ajkai fejet sajnos nem talált a labda. Szabad rugás. Mindenki szólítja Csemer, de kicsibe elvégzik, és a kapus éppen, hogy ki tudta ütni. És megverjük az emberünket a szélen. Be lehet indulni, meg lehet lőni a második gólunkat. Mindegy. Vendégek jönnek kifele. De megszerezzük a labdát. Hihetetlen. Köles nem engedi ki a labdát. Köles beadás. Van egy ráérkező fejes, éppen hogy csak fölé ment, és szabad rugás kifele. Lökésért. Időhúzásért nem jár semmi? Ajkaiaknál köt ki a labda. Köles. Nagyon szépen megindítja az emberét. Horváth Péter. A jó nevű Horváth Péter. Az M4 Sport fogalmazott még így, amikor az MTK ellen bebombázta a labdát a bal felsőbe. Horváth. Köles dobhat. Horváth Pétert egyébként elképesztően sokan szeretik itt Ajkán. Meg is érdemli. Hatalmasat nyújt minden egyes meccsen. Horváth. Szélen verjük meg az embereinket. Aztán el lehet vállalni Horváth részéről. Horváth lő, ekkora gól! 2-0! Ho-ho! Horváth! Hatalmas találat! Ennyi. Felülkerekedik a jó futball az agresszív futballon. Szól a taps, vagyis inkább jár a taps. Elképesztően pontosan tud célozni Horváth. Nagyon jól. Az előbb pont mondtam, hogy nem véletlenül szeretik annyian. Na rúgjuk meg a harmadikat, aztán mindenki kellemesen mehet a fél időre. Öglet, ezt hittem én, de nem. Játékvezető egyértelműen mutat, hogy kirúgás következik. Igen? Én nem pálinka szagot érzem.
Tisztázunk. Ajkai térféről átkerül a vendég térfére a labda. Két kézzel pedig lökünk, az, vagy löknek, azért nem jár semmi? Nem. Jól van. Keményen odalépünk mi is. Kicsi erősen ment a labda nagyhoz. Semmi gond. Horváthot is beavatjuk most a játékba. Játszogatnak a labdával a védők. Pánkai. Horváth. Pákai. 44. perc mérkőzésből. Bedobás. Köles dobhat be. És Köles dobni is fog. 16-oson belülre dobja a labdát. Tisztázni tudnak a vendégek. Így hát marad a 2-0. És bedobással jön a vendéggárda. Azt, hogy mennyi a hosszabbítás, azt pedig nem hozták nyilván. Vagy nem tették nyilvánossá. Ajkai bedobás. Játékvezető még engedi. Horváth dob. Hú, mekkora dobás. Horváthoz vissza. Horváth beadás. Jó, szöglet. Horváth most megmutatta testi fölényét is. És Horváth is fogja elvégezni a szögletet. Jó lenne egy harmadik góllal zárni az első félidőt. Kifejelik. És elpattan. A labda a vendégektől. De hamarosan pedig le is fújja a játékvezető az első félidőt. Gondolom én. De ki tudja, hogy Barna Gergely mikor akar lefújni. Most fogja? Nem. Szabad rugás. Pedig az előbb már szájába vette a sípot. Nem azért, hogy lefújja, hanem azért, hogy, vagyis hogy ne a szabálytalanságot fújja le, hanem a fél időt, de ezek szerint még mehet tovább a játék. Beadás. És vége is az első fél időnek. Ajka, Pénzügyőr, Illés Dávid és Horváth Péter nagyszerű bombájának köszönhetően 2-0. Hamarosan jövünk a második fél idővel.
19-es számmal Szíriákot folytatja születében. Meg is kezdődött a második félidő, ahogy megígértem, itt is vagyunk, és az egész mérkőzést közvetítjük, közben pedig sok szeretettel köszöntöm a pénzügyőr nézőit is, ugyanis most ők is ide találtak. A félidőben a két edző mindenféleképpen szakmai tanácsokkal látta el csapatokat. Az első félidő játékképe pedig úgy nézett ki, hogy az ajkaiak kevesebb, vagy sok helyzetet dolgoztak ki. A pénzügyőriek kevesebbet és sokkal agresszívabban játszottak. Egyszer-kétszer tudott a vendégcsapat eljutni az ajkai kapuig. Még az ajkaiak jóval többször. Nem, de mindig valami az utolsó... A munka utolsó folyamata mindig valahogy elakadt. Szabad rugás kifele. Cuci végzi el. Cuci mutatja a csapattársaknak, hogy följebb-följebb. Ajkai fejet ér a labda. Próbálnak kicsibe játszani, de résen vannak a vendégközéppályások. És egy ajkai dobás. Ám de nem tudtak ebből veszélyes akciót kidolgozni a hazaiak. Cuci. Hozza kifele labdát. Nagy pedig ráf után, de ellövi a kapus. Pontatlan a fejes. Ennek eredménye, hogy megszerezték a vendégek a labdát. Előnyszabály, mehet tovább. 16-oson belül nagy... Húha! Ez egy nagyon nagy esés volt. Nem, de a játékvezető mutatta, hogy semmilyen szabálytalanságot nem látott. Ajkai védők játszanak a labdával. Csemer. Csemer és Kovács eljátszogatott a labdával. Pákai. Köles. Pákai. Csemer fut a hosszún. Pákai tökéletesen észre is veszi. És egy vendégfejről került ki a labda. Bedobással jöhetnek az ajkaiak. Csemer dob. Csemer Kovácshoz dob. Horváth Péter. Ki a második gólt szerezte a mérkőzésen. Kovács. Köles. Köles beadás. A vendégkapus Cuci pedig tökéletesen jön ki a kapujából, és maga biztosan fogja meg a labdát. Ám de nem tudja, hogy hova rúgjon, vagy hova dobja. A vendégeknél a labda. Megpróbálnak az ajak letámadni. Csemer pedig az első fél időben többször is említettem, hogy Csemert nem lehet fölborítani. Fizikálisan a legerősebb játékos a pályán. 16-oson belül vissza kell azt tenni, de a vendégek pedig résen vannak, odafigyelnek mindenre. Marad a 2-0. Játékvezető pedig figyelmezteti az ajkai játékost, hogy még egy ilyen és lap jár érte.
Nem sárgult be tehát a fehérmezes játékos. De nagy esés volt. Hál' Istennek nincsen sérülés, se egyik, se másik oldalon. Mellé. Keményebben jön ki a vendégcsapat a második félidőre. Joggal kiabálják be az ajkai szurkolók, az ajkai játékosoknak, hogy ébresztő. Gondolom ez most mögöttem is hallatszik. És most lehet kontrázni a hazaiaknak. 2-2 ellen. Nagy. Tizatoson belül lepasszolja. Nagyon jól észreveszi. Horváth Péter, Horváth Péter lő mellé. Marad a 2-0. De jár a taps. Ismét. Sokkal izgalmasabb második fél időre van kilátás. Itt végre pörög a játék. Sokan egyébként ezt hiányolták az első fél időben, hogy nem annyira pörgős. Szöglet. Újra veszélyeztethet a bajnok esélyes Ajka. Sokan ordítják, hogy harmadik vágány, Horváth Péternél a labda, Horváth Péter beadás akart lenni. Sokan ordítják be, hogy Kim volt, a játékvezető nem így látta, úgyhogy jöttek a vendégek. Vagyis a vendégek kapusa, kirúgással, amit el is végez. Nagyon szépen oda piszkáltunk. Oda piszkáltak a srácok. Horváth Péter dobhatja be. Csemer. Csemer Pákaihoz. Pákai. Kovács. Csemer. Csemer három ember között. Ismételten ajkai bedobás jön. Nagy Erik dobja be, Horváth Péternél a labda. Horváth Péter pedig hajszál pontosan Pákaihoz. Megjátszik a szélt. És az ajkai drukkerek pedig felébredtek. És most egy kicsit elaludtak. Nagy, tovább. Köles. Kenderes. Kenderes eladja a labdát. De nagy esés volt. Schindler mester fölsegíti tanítványát. És támadhatnak a vendégek. 16-oson belül már kettő vendégjátékos is tartózkodott, de elveszik az ajkaiak, és lehet támadni. Horváth. Kovács. Nagy. Vissza Nagyhoz. Kovács. Pákai. Köles. Köles nagyon szépen végviszi. Vagyis próbál el végigvinni. Taktikai falt, mondhatni.
Köles pedig len is marad a földön. Játékvezető is odafut. Felméri a terepet. Kell-e orvosi segítség, vagy nem? Nem kell. És kicsiben is végzik az ajkaiak szabadrugást. Cuci rúgja ki a labdát. Horváth Péter fejére esett a labda. Dobhatnak a vendégek. Ajkai védők precízen és pontosan passzolnak ide-oda. Majd Csemerrel szabálytalankodnak. Csemer nem is érti. A labdát találják el egyszer. Hát ez szerintem nem kellett volna. Az ajkai drukkerek felélénkülnek. Csemer, erről van szó. Nem erről van szó. Játékvezető fúj. És csere. Hamarosan mondja a kollega, hogy ki jön le, és ki érkezik be. Strunga helyére Despotovics Vanya érkezik. És szabadrugással folytatódik a játék. 16-oson belül a labda. Szöglet. Továbbra is veszélyeztethet a vendég együttes. Ajkaiak felszabadítanak. Nagyon szép, és Horváth Péter pedig meg is indul. Jól megtalálják egymást a játékosok. Szélen. Résen volt a vendégvédő. Jó támadás és jó védekezés. Ezt láthattuk az utóbbi másodpercekben. Csemer. Csemer nagyon szépen észrevette a csapattársát. Beadás. Nincs rá érkező. Beadás. Horváth bent tartja. Csemerhez, Csemer átveszi a labdát, Csemer megint beadhatja, Csemer adja is. De ismét elakad egy zöldmezes védőben. Csemer pedig oda is lép az emberének. Nem baj, Gyula, mert a következő jó lesz. Kovács. Pákai. Nagy. Szépen oda csúszik, meg is tartjuk a labdát, vagy meg is tartják a labdát.
és ebből meg lehet veszélyeztetni. Csimer fut a labdáért. Nem lennék a védő helyébe. Pontosan ezért. Kirúgás. Nagyon áthúzta a védőt Csemer. Nem, szöglet. A partjelző kisegítette a játékvezetőt. Na most már kirúgás jön. Cuci pattogtatja a labdát. Mutatja ismét csapatásának, hogy lehet följebb húzódni. Ötösre le is teszi a labdát. És ki is rúgja. Horváth fejét talált el a labda. És nem épp egy észszerű megoldás, de az ajkaiak dobhatnak. Csemer dob. Jól zártak a védők. És nagyot pedig meg sindítják. Nagy pedig fut a labda után. El is éri a labdát, be is adhatja, be is adja, a védők pedig ismét kifejelnek. Hazai bedobás ismét. Kirúgás következik. És az utóbbi 1-2 percben kapkodóssá ment át a játék. Egyik csapat se bírtuk olyan labdát hosszasan. Támadnak a vendégek. Támadhattak a vendégek. Bedobás lesz, persze a csere után. Nagy Erik jön le, és Pavlicki érkezik a helyére. Hazai csapatban a 14-es számú Nagy Erik helyett. És vérfrissítés. És bedobás. Szabad rúgás kifele. Nagy Krisztiánt vélte szabálytalannak a játékvezető. És az asszisztens is. Résen volt, úgyhogy most egy kicsit a védelem megingott. Kirúgták az ajkaiak a labdát, mert egy kis szabálytalanság volt, vagy Pálkai megsérülhetett, ő az arcát fogja. De teljesen sportszerűen vissza is adják a labdát a pénzügyi őriek az ajkai csapatnak. Horváth. Csemer. Kovács. Pálkai.
Kenderes. Nagyot próbálták meg megindítani, nem jött össze nekik most. Az ajkai letámadás következtében a labdát is megszerezték. Kovács. Csemár pedig megindul. Pontatlan volt a passz. De most a vendégek passza is pontatlan volt, úgyhogy bedobás. Gyorsan is végezték, Horváth Péternél a labda. Kenderes. Kicsit, mintha elfáradt volna a vendégcsapat. Szabadrugás. Szabálytalankodtak a védők. Kovács. Kovács, Horváth, Pákai. És egy odarugás, szöglet. Veszélyeztethet az ajkai együttes. Nézzük, veszélyesek lesznek Cuci kapujára. Sokan már kiabálják be, hogy harmadik vágány, tehát várják az ajkai, az újabb ajkai gólt, a harmadikat. Ugyanis 66. perc, egyenlőre 2-0, Fejes, marad is 2-0, Cuci pedig rúgja ki előre. Gyula pedig, Csemár pedig befogta az ellenfelét. Nem voltak most résen az ajkai támadók. Elengedték ezt a labdát, amiből akár egy értékes támadás is lehetett volna. Csere. Harsány érkezik a pályára. Annyit látok. Az, hogy egyenlőre, vagy hogy kiadja el a pályát, azt még nem. 19, és akkor pedig Csizmadia hagyja el a pályát, és Harsány érkezik. Harsány a friss igazolás, akit NB2-ből, Balmazújvárosból igazolt a vezetőség. Harsány egyébként kisebb körökben népszerű, akik nagyon belemerülnek a magyar futball világába. Minden bizonyal hallottak róla. Weber György nyilatkozata után. Ha van kedvük, keressenek rá. Én nem lövöm le a poént. Csemer. Csemer gyönyörűen, és nagyot pedig meg is indítja, nagy elérje a labdát, mégse. Dobhatnak a vendégek? Passzolgatnak, de elakadt. Majd egy dobás. Sarsányi kerülhetett volna a helyzetbe. Szöglet. Sarsányi egyébként majdnem 50 NB1-es mérkőzésen is túl van a karrierje során. És pontosan nem tudom, hogy hány volt lőtt, de itt lettem valaki azt súgta, hogy 5-5. Nem tudom. És az ajkai drukkerek hangja pedig felélénkül, várják a harmadik találatot, ami a kiütést jelent, hát nem a kiütést, de a biztos győzelmet jelenteni. Nincs meg.
taktikai falt. Miért kell árulni, jó, megszokottam adni. Pákai pedig még el is pöccintett onnan a labdát, onnan jöttek volna szabad rugással. Mondják itt páran, hogy csak elakadt. Bedobás. Többen lesért kiáltanak. Nem a játékvezető. Zászlaja nem volt fönn. Csemer. Lehet támadni. Csemer megint hajszál pontosan átjátsza a másik oldalra. Lövés. Mellé. Marad a 2-0. Ismét Cuci készül kirúgáshoz. Nem sieti el a dolgot. Idén még kirúgja remélhetőleg. Úgy van. 18 perc maradt hátra a mérkőzésből. Az ajkai védelem jól működik. Fegyelmezett és pontos. Ennek eredménye, hogy ismét labdát szereztek. Harsányi indulhat. Harsányit visszahúzták, de senki nem látott semmit. Bármint akinek kellett volna látnia. Kovács ügyesen védte területét. Bedobás. Kovács dobta be. Vagyis Szabó, elnézést. Támadhatnak föl a hazaiak. És igen, csak lehűlt az idő. Most kéne többet futni a játékosoknak, mert meg fognak a végén még fázni, hogyha ilyen lazára veszik. Kovács. Horvát. Pákai. Kovács. Pavlicki, gyönyörűen, de mégis elakad egy kis labda. Harsányi, és Nagy is odalép. És most egyre több az ajkai részéről az egyéni hiba. Mi nem engedhető meg, 2-0-nál abszolút nem. Csere. Illés le. Major Norbert érkezik. Illés szerezte az ajkaiak első találatát. 15. percbe. 17. percben Illés Major Norbert lép pályára. Csemer fog dobni. Csemer dob. Horvát. Kovács. Kenderes. Kovács. Yeah.
Kovács. Zúga mindent bele. És nagy indul meg a szélen, ha jól látom. Szöget. Magas játékosok előre. Pálkai Harsányi. És éppen, hogy csak lehúzza Cuci. Szögleteknél nagyon jól jön ki a pénzügyi őrkapusa. Csemer elhagyja. Tiszta szerelés. Játékvezető is így gondolja. És üres, nagy a szélen. Megint ellazázzák a srácok. Mondom. 76. perc, Ajka pénzügyőr Illés és Horváth találatával 2-0. Harsányi odalépett, nem tudta megszerezni a labdát. Jó. Csemer pedig fizikai fölényét folyamatosan alkalmazza. És mindig jól, precízen és pontosan. Horváth pedig üvölt föl, hogy kicsit menjenek összébb a játékosok. Ne legyenek annyira szélen. Harsányi fejjel, ki használja le magassági fölényét. És felrúgták. Páran azt mondják itt a nézőtéről. Játékvezető megint nem így gondolja. Cuci. Csemer fejjel. Most a vendége ki a labda. Harsányinak se sikerült megszereznie. Szorosan. Megszerezték a labdát a hazaiak. Kicsit inkább meg is tartják, mielőtt neki rontanának a vendégkapunak. Pákai. 10 perc maradt még hátra a mérkőzésből. És vendégbedobással folytatódik a mérkőzés. Most Ajka dob. Kicsit leült a hangulat. Ilyenkor nehéz mit mondani. Horváth. Csemert akarja megindítani. Csemer el is éri a labdát. Szöglet. Csemer végzi el a szögletet. Sokan várják a harmadik találatot. A hazaiak közül. Csemer, beadás. Nincs rá úgy érkező. Szélen még megfogjuk a labdát. Csemer pedig meg is szerzi. Nem okozott nagy problémát neki. Beadás. Na de hova? Harsányi pedig
nem érte el a horvát labdáját. Az olyan magasra szállt, mint hogyha Harsányi rúgta volna. Jó lesz jövő héten, egy 2014-es meccs után viccesen megjegyezték, hogy fölélőtt labdája Kínába ért földet. És pont most Harsány szabálytalankodott. Nem is kerül a pontos tisztázás. És az egyik vendégjátékos a földön. Próbálja az ajka játékos felsegíteni, de nem nagyon akar felállni. Most igen. Nem nagyon tud ráállni a lábára. Lehet, hogy ebből csere lesz. Nem. Nincs komolyabb probléma, egyelőre úgy néz ki, szöglet. Kifejelik. De még meg tudják szerezni a labdát a vendégek. Ajkai bedobás. Csemer dob. Rúgjunk még egyet. Csemer, hát nem nagyon akar oda menni a játékos. Tudja azt, hogy nem jó vele szórakozni. Csemer pedig véletlen fölrúgta ellenfelét. Oda ment sportszerűen, kezet fogott vele, bocsánatot kért. Be is sötétedett félig meddig, hideg is lett, a játékosok se nyomnak annyira, úgyhogy mindkettő csapat elégedett lenne ezzel az eredménnyel. Van még 8 perc a rendes játékidőből. Erről beszélek, Harsány is lent a szélen mutatja, hogy itt volt üresen, ő is fölélőhette volna. A játékosok most megint. Harsány itt van lenne a szélen. Két hete mutatták be Harsányit itt Ajkán. És mindenféleképpen az lehetett a koncepció, hogy egy rutinos játékost akartak idehozni. Harsányi személyében sikerült is. Na de Harsányi kihasználhatja a magasságát, innen elnézve. Az egyik legmagasabb. Sőt, 16-oson belül a legmagasabb. De nem felé megy a labda. Major. Szabad. Majornak rúgtak oda. Nagyot ordított a szabálytalanság után. Azt hittük, hogy nagy a baj, de hál' Istennek nem. Ha jól látom, horvát a labda mögött. Én azt nagyjából el is vállalnám a bal felsőbe. Nekem nem menne, de horvát képességeit ismerve összejöhet. Horvát. Kifejelik a védők. És most pedig horvát dob. 16-oson belülre. Jó.
szöglet. Három játékos, három ajkai játékos a vendég 16-oson belül. Amint Horváth közé talabdához plusz kettővel többen lesznek, Fejes. Horváth. És egy játékos pedig földön maradt. Azonnal orvosi stáb. Stábért kiáltanak. Öt perc alatt még a rendes játékidőből. Játékos le is kísérik pálya mellé. Játékvezető megfogja a labdát, földobja, de az ajkaiak pedig visszaadják a vendégeknek. Vagyis elnézést fordítva, a vendégek adják vissza az ajkaiaknak. Csemer, Harsányi. Harsányi szépen megindul a szélen, Harsányi, jaj de szépen áthűzi az emberét, Harsányi beadja, nem volt érkező a Fejesre, szépen megcsinálta Harsányi, szabad rúgás kifele. Cuci készül kirúgáshoz. Nehogy készül. Kéz, úgyhogy szabad rúgás kifele. Az utolsó 5 percet, vagyis az utolsó 3 percet illene megnyomni mindkét csapatnak. Mert így, hogy közelítünk a végeredményhez, így érdemi változás nem lesz a tabellán. A vendégek maradnak a tabella utolsó helyén. Az aiak pedig maradnak a tabella élén. Szabálytalanság ismét szabadrúgás kifele. Sok szurkolóval egyébként beszélgetve gólzáporos mérkőzésre vártak. 15 hely különbség van a két csapat között, és csak 2 gól. Sokan kevesellik. Én is 3-0-ra tippeltem. Cuci pedig jön kifele. Azt hittem már, hogy az ajkai kapura próbál majd veszélyes lenni, de nem. Csemer. Csemertől elvették a labdát. Harsányi. Harsányi veszik ki a védekezésből a részét. És Harsányit véli a játékvezető szabálytalannak, úgyhogy szabad rúgással jön. Harsány elég harsány volt. Szabad rúgással jön a vendég együttes. Játékvezető pedig mutatja, hogy hova kéri a sorfalat. Még hátrébb mutatja.
25 méterről elvállalják fölé. Még szerencsé, hogy megemelték a labdafogó hárót. Kérem szépen, rendes játékidő pedig lejárt. 3 perces hosszabbítás jelez. 3 percet hosszabbít a játékvezető. Ez a 3 perc elég arra, hogy 3 legyen a két csapat között. Mondják itt az ajtói szurkolók. Horváth. Pedig elindulnak egyébként a stadionból. Közel volt a labdaszerzés, de nem jött össze. A vendég középpályások a vendégvédőket választják. Körös. Nagyon nyugodtan, Kovács, Csemár. Csemár szélen, indítja Majort. Csemár. Kovács, Pákai. Arsányi. Még elérheti a labdát, így van, friss játékos tud sprintelni. Arsányi ível, nem jó. És a játékvezető pedig ebben a pillanatban lefújta a mérkőzést. Az ajkai csapat magabiztosan 2-0-ra megverte ellenfelét, a Pénzügyőrt, így magabiztosan marad a tabella élén 13 ponttal. Köszönjük szépen a figyelmet, az ajkai Online. A hazai mérkőzéseket minden esetben közvetíteni fogja. Kellemes pihenés vasárnap estére, viszont hallásra!